Volt már olyan, hogy a gyermeked vagy az unokád visszahúzódott, amikor meg akartad ölelni? Nem szólt semmit, csak távolságot tartott. Ez fáj. És ha őszintén megkérdezed magadtól, vajon miért, akkor ez a videó neked szól. Mert van egy dolog, amiről szinte senki nem beszél nyíltan. Egy olyan testi változás, ami az évek előre haladtával szinte mindenkivel megtörténik, mégis legtöbbször csendben marad. Nem azért, mert nem fontos, hanem mert kínos. Mert senki nem akarja megmondani a szeretteinek. Én dr. Harry Thompson vagyok, 77 éves, és több mint 50 évet töltöttem idősebb betegek mellett. Ma elmondom neked azt, amit a legtöbb orvos nem mond ki hangosan. Az öregedéssel együtt jár egy sajátos testi illat. Nem a tisztátalanság jele. Nem a hanyagságé. Ez biológia, és szinte minden 60 fölötti embernél megjelenik valamikor. A fiatalok érzik. A gyerekek érzik. De szeretetből, vagy mert nem tudják, hogyan mondják el, hallgatnak. Te pedig talán csak annyit veszel észre, hogy az unokád nem ül már olyan közel. Hogy a látogatás után kinyitják az ablakot. Hogy a köszönés egyre rövidebb, a puszi egyre távolabbi. Nem a te hibád. Egyszerűen még senki nem magyarázta el neked így. De most megérted. És ami még fontosabb, megmutatom, mit lehet tenni ellen. Egyszerűen, otthon, drága készítmények nélkül. Először is. Miért történik ez egyáltalán? A testünk öregedik. Ez tény. De amit sokan nem tudnak, hogy ez a folyamat a szagunkra is hatással van, méghozzá háromféle módon, amiről érdemes tudni. Az első dolog, kevesebbet izzadsz, és ez rosszabb, mint gondolnád. Igen, hallottad jól. Fiatalon a bőr naponta körülbelül 1 liter izzadságot termel, ami természetes módon öblíti ki a méreganyagokat a szervezetből. 60 év felett ez a mennyiség jelentősen csökken, sokszor a felére vagy még kevesebbre. Ezek a méreganyagok viszont nem tűnnek el maguktól. A bőrön maradnak és a baktériumok táplálékává válnak. Ebből keletkezik az a savanyúbb, dohos szag, amit mások észrevesznek, te viszont már nem érzékeled. A második dolog még meglepőbb. A bőröd egy különleges vegyületet kezd termelni. 50 év felett a bőr fagyúmirigye egy zsíros anyagot, úgynevezett kénonenált termel. Ez fiatalabb embereknél nem jelenik meg. Idősebb korban viszont felhalmozódik, különösen a nyakon, a háton és a mellkason. Ennek a vegyületnek jellegzetes illata van, enyhén füves, enyhén alajos. És semmilyen parfüm nem nyomja el igazán. Sőt, a kölni vagy az erős testpermet sokszor csak ront a helyzeten, olyan, mintha légfrissítőt fújnál egy dohos szobán. A harmadik tényező a szájszárasság. 60 év felett a nyáltermelés akár felére is csökkenhet. A nyál nem csak az emésztéshez kell, a szánkat is tisztítja, semlegesíti a baktériumokat, frissen tartja a leheletünket. Ha kevesebb nyál termelődik, a baktériumok elszaporodnak és kellemetlen szagú gázokat termelnek. Ezért tapasztalják sokan, hogy még rendszeres fogmosás mellett is megváltozik a leheletük. Mindhárom probléma orvosolható. Nem kell hozzá orvosi rendelvény, nem kell drága termék. Csak tudás és következetesség. Most nézzük meg, hol rejtőzik a szag a legtöbb embernél, mert valószínűleg épp azokat a helyeket hagyott ki, amelyek a legfontosabbak lennének. Sokan naponta zuhanyoznak. Ez rendben van. De az, hogy hol és hogyan mosakszol, sokszor fontosabb, mint az, hogy milyen gyakran teszed. Az első ilyen terület a bőrredők. Az évek múlásával a bőr lazul és redők, ráncok alakulnak ki. A nyak hátuljánál, a fülek mögött, a karok alatt, a mell alatt, a köldök körül, a tért hajlatában, a könyök belső felén. Ezekbe a redőkbe beleragad az izzadság, a fagyú, a lehullott bőrsejt és a baktérium. Mégis zuhanyzás közben ezeket szinte senki nem érinti meg alaposan, mert nem nyúl oda tudatosan. Megoldás. Használj puha mosdókesztyűt vagy törölközőt. Langyos vízzel, enyhe szappannal alaposan tisztítsd meg ezeket a területeket. Nem kell dörzsölni. Elég, ha odafigyelsz rájuk. A második terület a hajjal borított felületek. Nem csak a fejbőr, bár az is fontos. A haj megköti az izzadságot és a fagyút, legyen az a fejen, a mellkason vagy a hónaj környékén. Sokan samponozzák a hajukat, de nem masszírozzák át a fejbőrt. Pedig a fejbőrön felhalmozódott zsír és baktérium az egyik fő forrása a szagnak. Megoldás. Samponozás közben az ujjbegyeiddel finoman masszírozd át az egész fejbőrt legalább 30 másodpercig. Érezni fogod a különbséget. A harmadik terület a lábak, a lábujjak közei és a tenyér. Ezeken a területeken rengeteg verejtékmirigy található. A cipőben töltött napok alatt a láb párás, meleg és zárt. Ez a baktériumok számára ideális környezet. Mégis sokan csak felületesen mossák meg a talpukat, a lábujjak közét pedig szinte soha. Megoldás.
Minden zuhanyzásnál alaposan mosd meg a lábujjak közét is, majd szárítkozz meg jól, különösen ezeken a területeken. A nedves bőr gyorsan baktériumtanyává válik. Ha ezeket a 3 területet tudatosan beveszed a mindennapi rutinodba, néhány napon belül érezhető változást tapasztalhatsz. Most pedig jöjjenek a napi szokások. Ezek azok az egyszerű dolgok, amik belülről oldják meg a problémát. Az első, igyál meleg vizet. Főleg reggel. Valószínűleg már hallottad, hogy sokat kell inni. De van egy oka annak, hogy miért ajánlják sokan kifejezetten a meleg vizet reggel, éjgyomorra. A meleg víz finoman serkenti a vesék és a húgyhólyag működését, és segít kiöblíteni azokat az anyagokat, amelyek különben a bőrön keresztül ürülnének ki. Ez csökkenti azt az anyagot, amiből a baktériumok táplálkoznak. Napi 6-8 pohár meleg víz az ajánlott mennyiség. Próbálj egy pohárral kezdeni reggel, még kávé előtt. A kávé és a tea sajnos nem számít bele, sőt, a koffein vizet von el a szervezettől. Ha kávézol, igyál mellé egy pohár vizet is. A második, mozogj egy kicsit a friss levegő. Nem edzőteremre gondolok, nem futásra. Csak egy könnyű 20 perces séta naponta egyszer-kétszer, lehetőleg enyhe napsütésben. Miért segít? A mozgás enyhén megizzaszt, ami segít a méreganyagok természetes kiürülésében. A napfény a bőrfelszínen lévő baktériumokat pusztítja és javítja a hangulatot is. A keringés fokozódásával a bőr is jobban működik. Ha fájnak az izületeid, kezd 10 perc sétával. Fokozatosan növeld. A testnek nem nagy teljesítményre van szüksége, csak rendszeres mozgásra. A legjobb időszak. Reggel 9 előtt vagy délután 4 után, amikor a nap nem éget. A harmadik, zuhanyoz naponta, de ne forró vízzel. A forró víz élvezetes. Ez igaz, de az idősebb bőrnek kifejezetten káros. A túl meleg víz lerombolja a bőr természetes védőrétegét, kiszárítja a felszínt és paradox módon hozzájárulhat ahhoz, hogy a szag visszajöjjön. A megfelelő vízhőmérséklet. Nagyjából 38-40 fok. Kellemes meleg, de nem forrázó. Hetente egyszer érdemes 15-20 percet lazán ennél a hőmérsékleten áztatni a testet. Ez megnyitja a pórusokat és segít a mélyebb rétegek megtisztításában. Zuhanyzás után mindig jól szárítsd meg magad, különösen a redőkben és a lábujjak közén. A nedvesség gyorsan baktériumtelepet hoz létre. Az étkezés is számít. Sokkal többet, mint hinnéd. Nem csak arról van szó, hogy a fokhagyma vagy a hagyma megérzi magát másnap. A tested hosszú távon is azt adja vissza, amit beviszel. Elsőként. Egyél antioxidánsokban gazdag ételeket. Az öregedéssel együtt jár egy természetes folyamat, amit oxidációnak nevezünk. A sejtek lassan lebomlanak, és ez hozzájárul ahhoz a jellegzetes illathoz, ami az idősebb korhoz köthető. Az antioxidánsok csökkentik ezt a folyamatot belülről. A jó hír. Nem kell táplálékkiegészítő. Elég az, ami amúgy is ott van a konyhában. Alma, paradicsom, eper, áfonya, zappehely, teljes kiörlésű kenyér. Ezek mind segítenek. Egy alma és egy paradicsom naponta is érezhető változást hozhat hosszabb távon. Másodszor. A fokhagyma meglepő módon segít. Igen, tudom, mit gondolsz. Fokhagymától szaglik a lehelet. Ez rövid távon igaz, főleg nyersen. De az emésztés után a fokhagyma antibakteriális hatása érvényesül. Csökkenti azokat a baktériumokat, amelyek a hosszú távú testszagért felelnek. Napi 1-2 gerezd, főzve, levesbe vagy zöldségre pirítva, messze nem okoz kellemetlen lehelletet, viszont belülről segít. Harmadszor. Egyél több vizes zöldséget és gyümölcsöt. Görög dinnye, körte, uborka, paradicsom. Ezek segítenek a veséknek és a beleknek abban, hogy a méreganyagokat a vizelettel és a széklettel távolítsák el, nem pedig a bőrön keresztül. Ha a tested belülről is rendesen takarít, a szag is csökken. Negyedszer. Csökkentsd a kávét, az alkoholt és a zsíros ételeket. A kávé és az alkohol kiszárítja a szervezetet, és a kiszáradt test rosszabbul szellőzik belülről. A zsíros, nehéz ételek lassítják az emésztést, a feltorlódott hulladékanyag pedig a bőrön keresztül keres kiutat. Mit érdemes helyettük? Árpalevest, gyümölcsteát, zabot, barnarist, hüvelyeseket. Nem kell mindent felváltani egyszerre. Néha egy apró változtatás is hatalmas különbséget jelenthet. Most beszéljünk a szájhigiéniáról. Mert ez az a terület, ahol sokan biztosak abban, hogy rendben vannak, miközben mégsem az. Napi 2-szeri fogmosás általában nem elég 60 fölött. Miért? Mert kedesebb a nyál, több a baktérium, és az az ütemezés, ami 30 évesen működött, negyedszázaddal később már nem elegendő. Az egyszerű napi rutin 3 lépésből áll. Első lépés. Mos fogad 3-szor naponta. Reggel, ebéd után, lefekvés előtt.
A fogak belső felére és az íny vonalára koncentrálj. Ezeken a területeken szaporodik el leginkább a baktérium. Második lépés. Használj nyelvkaparót minden reggel. Ez az egyik legnagyobb változtatás, amit megtehetsz, és a legkevésbé ismert. A nyelven felgyülemlett baktériumok a szájszag akár 90%-áért is felelhetnek. A fogkefével való dörzsölés nem távolítja el őket hatékonyan. Arra a nyelvkaparó való, ami minden gyógyszertárban kapható pár száz forintért. Az első néhány alkalommal furcsa érzés lehet, de egy hét után teljesen természetessé válik, és az eredmény szembetűnő. Harmadik lépés. Rági cukormentes rágógumit étkezések után. A xillit tartalmú rágógumi serkenti a nyáltermelést. Természetes módon, kémiai hatóanyagok nélkül. 10 perc rágás. Étkezés után csökkenti a szájban maradó baktériumok számát és enyhíti a szárazság érzését. Néhány kiegészítő tipp. Igyon meleg vizet napközben rendszeresen. Kerüld az alkoholtartalmú szájvizeket. Ezek kiszárítják a szájüreg nyálkahártyáját és hosszú távon rontanak a helyzeten. Ha nem tudsz fogat mosni, öblítsd ki a szádat egy kis vízzel. Néhány hét alatt észre fogod venni, hogy másképp érzed magad, amikor valakivel szemtől szemben beszélsz. Nem húzódsz vissza. Nem fordítod el a fejed. Csak szólsz, természetesen és magabiztosan. És van még valami, amiről ritkán esik szó. A ruháid, az ágyneműd és a cipőid. A legalaposabb zuhanyzás sem segít, ha utána dohos ruhába bújsz, penészes cipőt húzol és hetek óta nem cserét párnahúzatba hajtod a fejed. Az illatot ugyanis nem csak a tested termeli, a környezeted is visszaadja neked. Először. Cseréld a fehérneműd és az oknidat minden nap. Még akkor is, ha szinte nem mozdultál ki otthonról. A pamutból készült fehérnemű és zokni engedi lélegezni a bőrt, és magába szívja a nap folyamán felhalmozódó izzadtságot és bőrváladékot. Másnap ugyanezt felvenni, még ha nem is látszik rajta semmi, bőrrel érintkezik, és visszaadja azt, amit az előző nap lerakott. Másodszor. Mosd az ágyneműt hetente. Az ágyban töltött 7-9 óra alatt a bőr elhalt sejteket hint, a fejbőr fagyút választ ki, és az egész test párologtat. Mindez a párnán és a lepedőn gyűlik össze. Ha csak havonta mosod, az ágynemű maga is szakforrássá válik. És reggel kelve ezt viszi magával a bőröd és a hajad. Ha van rá lehetőség, szárítsd szabadban az ágyneműt. A napfény természetes fertőtlenítő. Harmadszor. Váltogasd a cipőidet és szellőztesd őket. A láb napközben sokat izzad, és a cipőbe szívódott nedvesség soha nem szárad meg teljesen, ha minden nap ugyanazt a párat veszed fel. Ha van 2-3 váltópárod és minden nap mást húzol, a cipők ki tudnak száradni. Egy egyszerű trükk. Szórj egy kis szódabikarbonát a cipők belsejébe, és tedd ki őket napra 15 percre hetente egyszer. Ez a két dolog szinte teljesen megszünteti a cipőszagot. Negyedszer. Szellőztesd a lakásodat naponta 2-szer. Reggel 10 perc, este 10 perc. Nyisd ki az ablakokat, még télen is. A zárt levegőjű szobában megül a szag, a pára, a konyhai gőz, a fürdőszobai nedvesség. Ez mind rárakódik a ruháidra, a hajadra, a bőrödre, és hiába tiszta a tested, a környezet visszahozza azt, amik lemostál. Összefoglalva. Ez soha nem arról szólt, hogy rendetlen vagy hanyag lettél volna. A tested változott, ahogyan mindenki teste változik az évek múlásával. Ez természetes folyamat. De az, hogy ez a folyamat megfosztson attól, hogy közel legyél a szeretteidhez, az nem szükségszerű. Néhány apró mindennapi szokás elegendő. Meleg víz reggel, rövid séta a szabadban, tudatos mosakodás a bőrredőkben, nyelvkaparó és cukormentes rágó a száj frissességéért, hetente tiszta ágynemű, szellőztetett lakás és cipő. Ezek nem nagy áldozatok, de az eredményük nagy különbség lehet. Azokban az emberekben, akik elvégezték ezeket a változtatásokat, közös volt egy dolog. Nem azt mondták, hogy jobb szaguk lett. Azt mondták, hogy visszakapták az embereket, akiket szeretnek. Az unoka, aki újra odabújik. A gyerek, aki hosszabban marad. Az az ölelés, amitől valaki már nem húzódik vissza. Megérdemled ezt. Nem kormánynak, nem divatnak, nem senkinek megfelelni, hanem magadért és azokért, akik fontosak neked. Az öregedés nem a méltóság elvesztése, épp ellenkezőleg. Ha hasznosnak találtad ezt a videót, oszd meg valakivel, akinek szüksége lehet rá. Iratkozz fel a csatornára és kapcsold be az értesítéseket. Minden héten olyan tartalmakat készítünk, amelyek valóban segítenek az idősebb felnőtteknek jobban, magabiztosabban és boldogabban élni. Ha már bevezetted valamelyik szokást, írd meg a kommentekben. A tapasztalatod más valakinek az első lépése lehet.